Sziasztok! Ez a Smart Home Magyarország YouTube csatornája. Én Zoli vagyok, és most az Alarm Automatikától kapott ilyen K3-as digitális automata hőmérőt szeretném nektek bemutatni, ami azért aktuális jelen pillanatban, mert ugye már éppen, hogy mondjuk vége a Covid járványnak, de aztán úgy látjuk, hogy ez csak egy ilyen kis röpke enyhülést hozott az életünkbe, jön a járvány második fele, aztán még ki tudja hány járvány jön, és őket hogy fogják hívni. Mire kell ugye odafigyelnünk egy olyan munkahelyen, ahol többen dolgozunk, hogy tudjuk csökkenteni a fertőzés veszélyt. Ennek a legegyszerűbb módja az, hogy egy testhőmérsékletet ellenőrzést végzünk, amivel ha más nem, ugye a lázas, illetve a hőemelkedéses kollégákat, alkalmazottakat, vendégek tudjuk szűrni, ezáltal akár megtagadva nekik a bejutását az intézménybe. Ez egy étteremben fontos lehet, olyan munkahelyeken, ahol a nagy közösség dolgozik együtt, viszonylag zárt térbe, nem megoldott a kollégáknak az elszeparálása, és ezzel ugye nem a kollégák ellen vagyunk, ezt mindenképpen érdemes kiemelni, hanem ugye a kollégákat védjük attól, hogy megbetegedjenek. Itt különböző intézményekről is beszélhetünk, akár egészségügyi intézményekben. Jártam olyanba, ahol már elég komoly hőkamerák vannak felszerelve, amivel ellenőrzik a bejövő betegeket, és már még mielőtt a betegirányítóhoz juthatnának el, ugye van egy pozitív vagy egy kizáró visszajelzés arról, hogy beléphet-e az intézménybe bárki. Ezeknek az eszközöknek eddig a legolcsóbb formájában találkozhattunk legtöbb helyen, amikor a szolgálatban lévő biztonsági személyzet egy tagja egy kézi testhőmérőt fog, és egy ilyen infrahőmérővel a belépőkhez oda megy, így az arcukba nyomja, és megnézi azt, hogy ugye hőemelkedésük vagy lázuk van-e. Ami nekem egy olyan kicsit visszás volt mindig, hogy eleve ugye azon, hogy tartsunk föl 1,5 méter, 2 méter távolságot, és még be sem ment az épületbe, amikor azzal kezdenek, hogy oda jön egy őrkolléga, és az arcomba tolja ezt a hőmérőt. Ez lassú is egyrészt, mondjuk ki őszintén, hogy ezzel azért nem csak a kollégákat védjük, hanem azért meg is nő a veszély annak, hogyha valaki fertőzött, akkor elkapja az őrszemélyzet is. Tehát ez nem a legjobb módszer ennek. Erre készítette el a DVC az ilyen K3-as automata hőmérőjét, ami annyit egyszerűsít ezen a feladaton, hogy nincs szükség arra, hogy lefoglaljunk a személyzetből, az őrségből egy főt arra, aki oda jön és megszondáz minket, hanem ezt a készüléket föl lehet szerelni a falra. Pont olyan munkahelyeken, ahol egyébként is van beléptető rendszer és belépőkártyával tudnak bejönni a kollégák, akkor érdemes a beléptető terminál fölé felszerelni, és azzal a lendülettel, ahogy lehúzza a kolléga ugye a kártyáját, akkor már meg is történt egy azonosítás arról, hogy van-e hőemelkedése, vagy esetleg láza, vagy normál testhőmérséklettel rendelkezik. Ezen kívül ugye, tehát egyszer föl lehet fúrni a falra, el lehet helyezni rajta kétoldalas ragasztók, most már egészen jó minőségben lehet őket kapni, üvegfelületre így föl tudjuk tenni, akár a bejárathoz, illetve normál fényképezőkhöz használt tripod csatlakozója van a készüléknek, és így akár egy fényképező állványra is föl lehet szerelni a kellő magasságba, akár úgy, hogy a bejárattal szembe ugye elhalad mellette, megtörténik az azonosítás, és erről visszajelzést ad a készülék. Meg is mutatom, hogy működik, tehát bekapcsoljuk, bekalibrálja magát a készülék, ez pár másodpercet vesz időben, és már működik is. És nagyjából az úgy néz ki, hogy 5-10 cm-ről végzi el a mérést, ami azt jelenti, hogy közel kell álljunk hozzá, ennyire. Megtörtént az azonosítás, kiírja, hogy hány Celsiusba vagy Fahrenheitbe, ahogy be van állítva, hogy jelen pillanatban hány Celsius fokos a testhőmérsékletem, ad róla egy vizuális és egy hang azonosítást, amikor ez megtörténik. A két oldalán eldöntve vannak rajta ledek, tehát hogyha föl van szerelve a falra, akkor még így is akár az őrszemélyzet pontosan rálát arra, hogy milyen jelzést ad beléptetéskor a készülék. Normál helyzetben zölden világít, illetve alacsony vagy ugye emelt hőmérsékletnél pedig pirosan fog villogni, és így ad hangjelzést itt maga a készülék. Egyébként USB portról lehet megtáplálni a hőmérőt,
18650-es lítium-ion aksit lehet bele elhelyezni, az töltés a készülék, tehát hogyha nincs tápellátás, akkor is tud működni, illetve jelen pillanatban most egy sima powerbankról hajtom meg, és így működik. A készülékre azt kell tudni, hogy 5-10 cm távolságból érzékel, plusz-minusz 0,2 fok a tévedési lehetősége, tehát ezen belül mér. Celsiusba, Fahrenheitbe tudjuk kijeleztetni a hőmérsékletet, és maga a készülék súly az 350 g, tehát ezért is lehet az, hogy akár föl lehet ragasztani egy erős ragasztóval üvegfelületre. 0 és 50 fok között mér infrahőt, illetve 10 és 40 fok között javasolt a telepítése, inkább azt mondanánk, hogy 15-35 a gyárban meghatározott működési hőmérséklet, tehát beltérre ildomos a készüléket felszerelni. Összesen egy tápellátást igénylő USB bemenete van, illetve fönn pedig egy ki- és bekapcsoló gombja, amivel tudjuk működtetni az eszközt. Maga az eszköz ára ebben a szegmensben az egyik legolcsóbb, tehát ez egy induló eszközről beszélünk, viszont nagy mértékben tudja egyszerűsíteni a beléptetési pontokon ellátó tehát a szolgáltat ellátó őröknek a feladatát. Egyrészt nem foglalja le őket azzal, hogy oda kell jönni és a másik arcába kell nyomni egy hőmérőt. Ez inkább az első vírus járványnál ez ilyen felkészületlen, de mégis valamit kell, hogy tegyünk dolog volt, és akkor megvették az ilyen 20-30 ezer forintos digitális hőmérőket, és egyszerűen kiadták az őrnek, hogy a maszkban mindenki ez menjen oda és csekkolja le. Azért ennél ez egy humánusabb megoldás, engem sem zavar annyira, mint hogyha tényleg beleállnak az arcomba és benyomnak egy hőmérőt a homlokomba. Mindenképpen egy korrektebb megoldásnak tűnik, emberibb megoldásnak, viszont árértékben azt gondolom, hogy ez belépő szinten tökéletesen megállja a helyét. Ennél vannak már a forgalmazónak, az alarmautomatikának komolyabb eszközei is, vannak olyan eszközök, amik beléptető terminálok és arcfelismeréssel működnek, meghatározzák akár azt is, hogy szájmaszk van rajtunk, vagy nincs, erre riasztást tud adni, figyelmeztet, magyar nyelven beszél, ez egy következő lépcső, de abból a szempontból, hogyha akár egy rendezvényre kell, hogy kimenjünk, akár a kollégáknak, az alkalmazottainknak szeretnénk adni, illetve a saját cégünknek egy plusz biztonságot a beléptetésnél, akkor ez az eszköz ez bőven megfelel erre a célra. A mérési pontosság az teljesen rendben van, ugyanazokat az eredményeket hozza egymás utáni mérésnél, most mérek máshol, mert itt változni fog, de nem ugrál, hozza ugyanazt. Pontos eszközről beszélünk, mindenképpen a biztonsági szolgálatnak egy nagyon jó kiegészítő eszköze lehet, amivel emelt szintű biztonságot tud nyújtani az alkalmazó cégnek. Azt ajánlom, a videó alatt megtaláljátok a leírását a készüléknek, illetve hogy hol lehet megvásárolni. Biztonsági cégeknél van, aki több ilyen eszközt vásárolt, és kiteszi, bérbe helyezi a megbízóinál, és havidíjat kér az eszközért, tehát még csak nem is kerül át a közvetlen megbízó tulajdonába, hanem a biztonsági cég tulajdona, de hát képzi, és később akár rendezvényekre bárhol viheti magával, illetve milyen mobil, hogyha arról van szó, hogy hirtelen egy különálló beléptető pontot kell kialakítani a főbejáraton kívül, ahol ugye ezt elhelyezték, akkor nagyon egyszerűen le lehet venni az eszköz, akkumulátorral üzemel, és el lehet vinni arra a helyszínre, ahol esetleg teherautóbejárás van, vagy egy ideiglenes belépési pontot kell, hogy létrehozzunk. Ezért egy nagyon mobilissá válik a készülék, és ezen az áron azt gondolom, hogy az egyik legkönnyebben kezelhető, legrövidebb időn belül üzembe helyezhető eszközről beszélünk. A pontossága az megfelelő, illetve annyit tud segíteni, és egy kicsit emberibbé tenni az ilyen beléptetési pontoknak az üzemeltetését, hogy mindenképpen ajánlom a figyelmetekbe. Hogyha ez tetszett ez a videónk, akkor kérlek lájkoljátok
a videót, és iratkozzatok föl a csatornánkra. A következő videóból be fogjuk mutatni neki a komolyabb testvérét, a DVC-nek a videós beléptetőjét, ami szintén testhőmérsékletet mér, illetve különböző hőkamerás megoldásokat, hogy ez hogy tud működni. A legegyszerűbb részektől egészen akár a szállodai, vendéglátói környezetekben megfelelő és ott jól üzemelő eszközökig. Köszönöm szépen, sziasztok!